A városrehabilitációs program egyik kulcselemének nevezte a Szent István tér felújítását a mai sajtótájékoztatón Nagy Sándor, hozzátéve, hogy ebben is tükröződik az a törekvés, amellyel a belvárost szeretnék bővíteni, nagyobbá tenni. A városfejlesztési alpolgármester a zsűri által leírt méltatásból is idézett. A tér a történeti műemléki helyzetnek megfelelően körültekintően illeszkedik a térfalhoz, városkép formáló hatása igen kedvező. A víztoronyban elhelyezett funkciók valóban a revitalizációt szolgálják, erősítik a tér és tágabb környezetének idegenforgalmi helyzetét, vonzerejét. A bírálatban hangsúlyosan szerepelt az is, hogy a tér méltó környezetet biztosít az erős kisugárzású víztoronynak. Az ipari műemlék helyreállításának tervezői nem csak külső megjelenésében varázsolták újjá az építményt, hanem az közösségi, turisztikai funkciót is kapott, miközben része maradt a vízhálózatnak. A működőképesség érdekében a medencét meg kellett erősíteni. Különleges technológiát alkalmaztunk, egy ilyen szénszálas lamellával erősítettük meg. Ez részben a korróziónak nagyon jó ellenáll, részben látványban nem fel se tűnik, olyan kis keskeny szerkezetről van szó. Ez egy ilyen különleges műszaki megoldás volt. A Szent István tér egészét újra gondoló, a mérnöki panteont is ideálmodó táj- és kertépítész is Zielinszky Szilárd több mint egy évszázados művéhez igazodott munkája során. A kiinduló pontnak vettem én a víztoronynak a nyolcszögletű szerkezetét, és ezt tükrözi a tér szerkezete is. Tehát ez egy nagyon karakteres, határozott mértani rendszer. A köztérmegújítási nívódíjat első alkalommal ítélte oda az Urbanisztikai Társaság és az ICOMOS. A Szent István tér rehabilitációjában résztvevő szakemberek elismerő oklevelet kaptak munkájukért.